Sziasztok, bemutatom nektek Szikra kapitányt. Üdv, köszi a meghívást! Sziasztok! Üdvözöllek titeket a Minecraft túlélő 5. évadjában. Ennek az évadnak az a címe, hogy agyonmoddolt túlélés. Sokan a Minecraftos zenés videóid alapján ismernek. Az egyiket már több mint 150 milliószor látták. Hogy kezdődött? Eleinte még nagyrészt játékbeli felvételeket használtam. Aztán arra gondoltam, hogy tovább lépek, és csinálok egy teljesen animált videót. Aha. És kirobbanó siker lett. Csináltál videót más játékról is a Minecrafton kívül? Először Call of Duty-s videókat csináltam. Az volt a kedvenc játékom. Aha. Aztán az egyik barátom mesélt nekem a Minecraftról. Ódákat zengett róla. Így hát kipróbáltam. Megtetszett. Az emberek pedig vevők lettek a videóimra. Lazoljunk egy kicsit idekint. Várok, amíg fel nem tűnnek a gonosz kis lények, hogy elpusztítsanak. Aztán majd szépen hazafutok, és elbújok a kis házikomban. Miért ilyen népszerű a Minecraft? Miért imádják? Szerintem azért, mert szabadon eldöntheted, hogy mit akarsz csinálni a játékban. Gyűjtsünk össze gyorsan egy kis utcakövet. Ez az. Dönthetsz úgy, hogy a túlélésre játszol, aztán pedig megölöd szépen a sárkányt. De akár saját játékokat is létrehozhatsz benne. Teljesen egyedi élményeket alkothatsz magadnak. Szia, pacika! Te agresszív vagy? Igaz, nagyon is az vagy, úgyhogy most szépen ellátom a bajodat. Gyakran csinálsz élőadást is. Valós időben közvetíted, hogy játszol a Minecrafttal. Nem nyomasztó, hogy az élőadást nem tudod megszerkeszteni, és semmit se tudsz belőle kivágni? Az élőadás teljesen más tészta. Mivel azt ugye nem tudod megvágni. De amikor később feltöltöm a YouTube-ra, akkor szorosabbra vágom, hogy ne legyen túl unalmas a nézők számára. Békével jöttél, ne legyél dühös, ne bánts! Jaj, ne! Kösz szépen az interjút. Nincs mit. Viszlát legközelebb.